Üdvözlünk mindenkit Gyuszi bácsival. Gyuszi bácsi, elkészült az év egyik legszebb Pannonia P10-ese? Igen. Egy 60-as évek vége fele készült ez a P10-es, az első közül való. Ezáltal elég hiányos állapotba került ide, és igen, teljes üzemképtelen volt. A motort teljesen fel kellett fúratni, új gyújtást rakni, stb. Tehát kipufogva előttől a végéig, minden. Tehát nagyon sok új alkatrészt kellett hozzá beszerezni, hogy újra talán közel eredeti fényébe, vagy eredeti fényébe ündököljön újra. Ez egy export darab volt? Nem tudok rá választ adni. A sárga, fekete volt, de nem sokat adtak ki belőle. Csak a nehezen, emlékszem annak idején, mert éltem ezeket. Igen? A P10-es nehezen ment, tehát nem vitték annyira, és akkor próbáltak színeket váltani, meg egyebeket, és akkor legtöbb darabszámba feketébe gyártották. Fekete volt legtöbb belőle. Fekete volt, igen, fekete, csak ugye természetesen próbálkoztak ezzel a színnel is. Nem sikerült ez annyira rosszul, én úgy gondolom. Nem, ez a krómozott tank, ugye ez különösen földobja. Ez a budapesti krómozás, ugye ez egy extra minősülő krómozás, tehát még a gyárinál is talán jobb krómozás. Ezt ott csinálták Pesten? Pesten, igen. És így motorgenerál után jó gyújtás, világítás, minden jó neki. Hát teljes mértékben motorozható. Igen, új gumikkal, új küllő, új felni, minden, tehát új ülés természetes, új kilométer-óra, és a bovdánok is újak. Minden. Ez meg lett fúrva, ugye, Gyuszi bácsi? Igen, 68 felesről 69-esre lett fúrva, és jó, a kompresszió is új csapszeget kapott, akkor már ugye beledörzselezve a csapszeg, stb. És akkor így üzemképesre tudtam hozni. Nagyon jó. A kompresszió nem volt benne, nem tudom, hogy mit csináltak vele, kisebb dugattyút raktak bele fúrás után, alapméretű dugattyút, vagy nem tudom, de nem volt benne abszolút kompresszió. Ilyet még nem is láttam. Nem is indult, arra emlékszem, meg borzasztó hiányos volt. Nagyon hiányos, igen. Nagyon hiányos volt. Beszereztem azért hozzá a dolgokat. Még egyetlen kipufogó bilincs hiányzik hozzá, amit holnap fogok megkapni beszállítótól, és akkor azt is fölhelyezem, és akkor teljesen komplett lesz a motor. Záróívet, harcsaszájat, légszűrőt, szerszámdobozt adtunk hozzá. Ezek mind hiányoztak. Ez mind hiánya volt, igen. A hátsó lámpa hiányzott. És akkor... Ja, azt hiszem, azt én segítettem. Igen, az Gabi hozta, igen, a hátsó lámpát. Igen. Hát ez is ritka már azért, főleg így. Egyre kevesebb van belőle. Ebből a típusból, úgy, Igen, ami még úgy használható. Egyre kevesebb. Én úgy gondolom, hogy ez egy gyönyörű. Nagyon szép, igen. Egy ékessége lesz Kiállítási a gyűjteményének. Igen, egy ékessége lesz a gyűjteményének. Most már van benne kompresszió is, indul is, jó a világítása. Tehát... Nagyon szép. Gyuszi bácsi, megpróbálja indítani? Igen, ja, az infúziót meg a benzint. Szóval tettük az infúziót. Ja, ott van a... Próbálunk belevarázsolni egy kis benzint. Azt majd megtartom és a köntünk bele. Tulajdonos nagyon várja már. Igen?
Hány éves tetszik lenni, Gyuszi bácsi? 77 éves vagyok, igen. És azért... 77 éves elmúltam, 78. vagyok. És milyen örömmel csinálja még ezeket a motorokat? Nagyon szeretem csinálni. Nagyon örülök, hogy valakinek örömet okozhatok vele. Hogyha elkészítek egy motort. Berúgja, mint Gyuszi bácsi? Ma magának úgyis fáj a lába, lehet, hogy... Lábam, igen. Most. Az nem baj. Nagyon szépen jár, Gyuszi bácsi. Nagyon szép, Gyuszi bácsi, meg nagyon szépen jár. Szépen jár, igen, úgy ahogy kell, tehát hogy Pannonia ezelőtt is, újkorában is így működött el. Világítás, minden működik rajta. Nagyon jó, igen. Hiányzik, de azt annak megkapom, hogy fölrakom emelni. Tehát még annyi hiánya van neki. De beállítva a gyújtást úgy, ahogy kell, tehát az 3 mm-re, inkább picit kevesebbre, hogy ne rúgjon vissza. Tehát a gyári értékekre beállítottam mindent. Á, nagyon szépen muzsikál. Ahhoz képest, hogy ugye ez egy több mint 60 éves motor. Több mint 60. 60 éves motor, igen. Á, hihetetlen milyen szépen kell. Igen. Nem is csináltam ilyen Pannoniát, nem ilyen ilyen szép hangja. Majd a fúrás miatt van ez, tehát úgy vagyunk minden. Igen. Javítja. Ezek csörögtek egyébként, ezek a pénztesek. Komolyan? Csörögtek, igen. Csörgős motorok voltak, igen. Ez ketyegne holnapig. Ó, még ki nem fogy a benzin belőle. Azért mondom, hogy Gyuszi bácsi, gratulálok, nagyon szép munkát végzett. Köszönöm szépen. A tulajdonos is meg fogja dicsérni, úgyhogy... Remélem, hogy meg lesz elégedve. Úgyhogy azért indítottuk be, hogy ugye kicsit járódjon is, nem is árt neki, meg természetesen. Hát ez teljesen hogy ez igen. így korrekt, hogy egy teljes üzemképes motort adok át. Igen, teljesen motorozható. Teljesen, igen. Hát ez új gyújtás, új henger, minden úgy, hogy... Hát köszönöm szépen, Gyuszibe, a lehetőséget, hogy megcsodálhattam. Úgyhogy nagyon szívesen, én örülök neki, hogy örömet okozhatok. holnap indul tökörre. Az embernek, igen. És
hadd gyönyörködjön most már ő benne. Köszönjük Sípos Norbinak is a Hát fényezést. Igen, nagyon szép, és az ülés is nagyon szép. Igen. Bokodi úrnak. Krómozás, minden. Tehát ugye el lett találva. Igen. Nagyon lepusztult motor volt. Volt ebbe meló rendesen. Nagyon sok meló volt, bár közel 100 óra. 100 óra. Bitang szép lett. Tehát a végeredmény az Na jó. Győszi bácsi, majd jelentkezünk a következőbe. hát igen.